Ha minden nap csirkét fogyasztasz, vese problémákhoz vezethet. Túl sok csirkehús fogyasztása felesleges fehérjét jelent, ami hosszú távon negatív hatással lehet a szervezetre és növelheti a vese problémák esélyét. Emellett növelheti az élelmiszer eredetű fertőzések kockázatát is. Ha nem megfelelően főzi meg a csirkét, akkor káros baktériumoknak, mint például a Salmonella és Campylobacter, lehet kitéve. Emellett adalékanyagok és hormonok is lehetnek jelen a húsban, mivel néhány csirkét ezekkel kezelik a jobb szín és hosszabb eltarthatóság érdekében. Bár sok országban tilos, néhány csirkét növekedési hormonokkal tápláltak, és antibiotikumoknak is ki voltak téve. Sok csirke intenzív gazdaságokból származik, ahol rendszeresen antibiotikumokat adnak be. Ha sok csirkét fogyasztasz, növelheted az antibiotikumokkal való kitetszéget, amelynek következtében te is károsodhatsz. Az alapvető tápanyagok hiányozhatnak, ha csak a csirkére koncentrálunk, mert így kihagyhatjuk más élelmiszerforrások fontos tápanyagait is.